Üdvözöllek a Net Tanár csatornán! A mai napon egy különleges, rejtélyekkel teli témát járunk körbe. Lehet, hogy az univerzum legbizarrabb objektumai, a neutroncsillagok, valójában titkos részecskegyárak. Olyan részecskéké, amelyek akár a sötét anyag titkát is megoldhatják. Kérlek, tarts velem, utána pedig beszélgessünk róla a hozzászólásoknál. Miért keresik a tudósok a sötét anyag eredetét? A világegyetem csillogó-villogó csillagai, galaxisai, meg pulzáló rádiójelei csupán a felszín. Olyan ez, mintha a világegyetem egy hatalmas színpad lenne, ahol a reflektorok fényében csak a szereplők felét látjuk. A másik fele a sötétben mozog, szó szerint. A tudomány ma már teljesen biztos abban, hogy az univerzum anyagának nagy része láthatatlan. Nem veri vissza a fényt, nem bocsát ki sugárzást, és nem is nyeli el, de a gravitációs új lenyomata ott van mindenütt. Galaxisok furcsán kanyarodó pályái, csillaghalmazok szokatlan mozgása, a kozmikus háttérsugárzás hullámverései mind arra utalnak. Valami ott van, amit nem látunk. Ezt hívjuk sötét anyagnak. Na most, ha ez az anyag nem bocsát ki fényt, nem kölcsönhat más részecskékkel, akkor hogyan találjuk meg? Hát sehogy. Legalábbis nem közvetlenül. Olyan ez, mintha egy bűvészmutatványt néznénk, ahol minden mozdulat mögött egy láthatatlan kéz dolgozik. A kutatók évtizedek óta próbálják megfejteni, mi lehet ez az árnyékból működő erő, és egyik legizgalmasabb nyomuk egy részecske, amit axionnak neveznek. És itt jönnek képbe a neutroncsillagok. Képzeld el, hogy egy egész nap összeomlik és belepréselődik egy 20 kilométeres golyóba. Egy teáskanálnyi neutroncsillaganyag többet nyom, mint a Föld legnagyobb hegyvonulata. A mágneses terük 100 milliárdszor erősebb, mint amit a Földön valaha is elő tudtunk állítani. És ezek a kozmikus örvénylő pokolgépek lehet, hogy olyan körülményeket hoznak létre, ahol az axionok születhetnek. Egyfajta sötét anyaggyárként működnek. Olyan részecskéket termelhetnek, amelyek az univerzum tömegének nagy részét kiteszik. De mitől olyan különlegesek ezek az axionok? Hogyan képesek ezek a részecskék szó szerint átmenni a falon? Milyen trükköket vet be a természet, hogy megnehezítse a dolgunkat? És mit tudnak tenni a tudósok, hogy mégis elkapják ezeket a rejtett kóborlókat? Erről szól a mai podcast. Végigjárjuk az axiongyártás minden furfangos állomását. Megvizsgáljuk, hogyan akadályozza meg a természet a saját trükkjeit, és kiderítjük, lehet-e a neutroncsillagokban az univerzum egyik legnagyobb titkának kulcsa. Ez nem csak fizika, ez egy nyomozás, ahol a tettes láthatatlan, de mindenhol otthagyta a nyomait. És mi utánuk eredünk. Miben lyukas a fizika jelenlegi képe? A fizika mai nagy elmélete, amit a tudósok standardmodellnek neveznek, olyan, mint egy óramű. Elegáns, pontos és csodálatosan működik. A kvarkok, leptonok, bozonok és a tömegért felelős híres Higgs mező mind benne van ebben a nagy kirakósban. Ha valaha is volt fizikában svájci óra, hát ez az. De van egy apró probléma. Olyan, mint amikor egy tökéletesnek tűnő gép furcsán nyikordul. Valami mégsem stimmel. És ez a valami az úgynevezett erős CP probléma. Tudom, ez elsőre úgy hangzik, mint egy rejtett szint egy videójátékban, de valójában a természet egyik legkülönösebb bakjáról van szó. Tegyük fel, van egy részecske, mondjuk egy proton, és pükröt tartunk elé, majd megcseréljük a töltését. A pozitívból negatív lesz, és fordítva. A fizika egyik alaptétele szerint az így kapott tükörrészecskének másként kellene viselkednie. Legalábbis a világnak kéne észrevennie, hogy valami fura történt. De a gyakorlatban nem veszi észre. A kvantumkromodinamikának nevezett részelmélet, ami az erős kölcsönhatásokat, tehát a protonokat és neutronokat összetartó erőt írja le, úgy viselkedik, mintha semmi sem történt volna. Ez olyan, mintha egy sakkpartiban egyszerre átraknád az összes bábukat a másik oldalra,
és a játék ugyanúgy folytatódna, mintha mi sem történt volna. Ez pedig furcsa, nagyon furcsa. Ez a tökéletlen szimmetria, vagyis ennek a hiánya nem illik bele a logikus világképbe. A fizikusok szerint a természetnek valamivel ki kell egyensúlyoznia ezt a hibát. És itt jön be a képbe az axion. Egy új kvantummező bevezetésével el lehet tüntetni ezt a zavaró CP-sértést, és ezzel együtt kapunk egy új részecskét is, mint mellékhatást. Igen, az axiont. Most jön a csavar. Az axion nem csak arra jó, hogy helyre pofozza az erős kölcsönhatás elméletét, hanem emellett kiváló sötét anyagjelölt is. Képzelj el egy részecskét, ami se nem lát, se nem hall, észrevétlenül suhan át mindenen, nem kölcsönhat szinte semmivel. De ettől még ott van, és megváltoztatja a galaxisok mozgását. Ez az axion. Olyan, mint egy tökéletes szellem. És ha elég van belőle, képes lehet kitölteni az egész univerzum hiányzó tömegét. És itt jön a nagy dobás, az axionokat nem csak az őskorban, az bősrobbanás után lehetett volna legyártani tömegével, hanem talán ma is keletkeznek, például neutroncsillagokban. De miért pont ott? Miért pont ezek a furcsa, apró, de irtózatos erejű égitestek lennének a kulcs az univerzum láthatatlan anyagához? Mi teszi őket különlegessé? Erre a kérdésre válaszolunk a következő részben. Mi is az az axion, és miért lehet a sötét anyag kulcsa? Képzeld el, hogy van egy részecske, ami olyan rejtőzködő, hogy még a legérzékenyebb laboratóriumi műszerek sem tudják kimutatni. Nem ver vissza fényt, nem hagy nyomot, nem zavarja meg a rádiójeleket, és nem is hagy elhajlást a részecske gyorsítók adatfelhőiben. De ettől még ott lehet mindenütt. Körülötted, benned, a galaxisok között, sőt, akár át is szágulthat a tested milliónyi darabban minden másodpercben, és sosem vennéd észre. Ez az axion. A nevét egyébként a károsodás elleni samponokról kapta. Nem viccelek. A kutatók, amikor nevet kerestek a részecskére, ami kijavítja az erős kölcsönhatás hibáját, egy népszerű tisztítótermékre gondoltak, és az axion név valahogy megmaradt. Így lett a kvantummezők világának egyik legkomolyabb jelöltje egy hajsamponról elnevezve. Tudományos komolytalanság? Lehet, de az axion ettől még vérkomoly. Ez a részecske teljesen más, mint amit eddig megszoktunk. Nincs töltése, nincs spinje, nincs elektromágneses kölcsönhatása, vagy ha van, akkor annyira gyenge, hogy már-már misztikusnak tűnik. Ez a tulajdonsága teszi különösen alkalmassá arra, hogy sötét anyagként viselkedjen, hiszen a sötét anyag épp ilyen. Nem látszik, nem hallatszik, de hat. És még egy extra. Az axion elméletileg képes átalakulni fénnyé. Igen, jól hallottad. Egy axion megfelelő mágneses térben képes fotonná, azaz fényrészecskévé átalakulni, és fordítva. Ez a kvantumtrükk, amit úgy hívnak, hogy axion-foton konverzió, lehetőséget ad arra, hogy valahogy mégiscsak észrevegyük őket. Mintha egy kém, aki évek óta rejtőzködik, hirtelen átmenne a fényfalon, és ott villanna meg egy pillanatra. De van egy bökkenő. Ehhez elképesztően erős mágneses térre van szükség. Olyan erősre, amilyet a Földön egyszerűen nem tudunk előállítani. A legerősebb laboratóriumi mágnesek körülbelül 10 Tesla erősségűek. És ez soknak tűnik, de az axiolok számára ez még csak halk suttogás. Mi kellene? 100 milliószor erősebb mezők. És itt lépnek be a képbe a neutroncsillagok. Különösen egy különleges fajtájuk, a mágnesárok. Ezek a bestiák akár 10 milliárd Tesla erősségű mágneses teret is létrehozhatnak. Igen, ez már az axionoknak is elég hangos. Ez az, ami miatt a csillagászok szeme rátapadt ezekre a kozmikus őrjöngőkre. Ha az axion létezik, és képes átalakulni fotonná egy ilyen mágneses térben,
akkor elméletileg láthatjuk a nyomát. Ha pedig a neutroncsillag ténylegesen gyártja őket, akkor ezek a részecskék kiszökhetnek az űrbe, vagy épp visszahullhatnak rájuk, és felhőt alkothatnak körülöttük. Egy axiónköd, amit talán egy napon a rádiócsillagászat képes lesz megfigyelni. De hogyan gyárt axionokat egy neutroncsillag? Mi kell ehhez? És vajon a természet nem próbálja-e meg megakadályozni, hogy ez a rejtett gyár belinduljon? Ez az, amit most fogunk megnézni. Hogyan gyárthatnak axionokat a neutroncsillagok? Képzeld el, hogy egy őrült fizikus fog egy bicikli dinamót, ráerősíti egy 100 tonnás lentkerékre, és elindítja a forgást. A cél, hogy annyi szikrát termeljen, amennyit csak lehet. Na most képzeld el ugyanezt kozmikus léptékben. Egy neutroncsillag egy gigantikus generátor, ami mágneses és elektromos kereket produkál. Olyan erősséggel, hogy attól még a vákuum is megkattan. A kulcs a következő. Ha van egy mágneses tér, amihez párhuzamosan társul egy időben változó elektromos tér, akkor bizonyos kvantumelméletek szerint axionok keletkezhetnek. Ez az a feltétel, amit a fizikusok axiongyártásra alkalmas konfigurációnak neveznek. És pontosan ilyen körülmények jöhetnek létre egy neutroncsillag körül, ha minden együtt áll. De mit jelent ez a gyakorlatban? A neutroncsillag egy elképesztően gyorsan forgó tömeg. Van, amelyik másodpercenként több százszor is megfordul a tengelye körül. A mágneses tere pedig nem csak úgy áldogál ott, mint egy fenyőfa díszítetlenül, hanem együtt forog a csillaggal, hatalmas erővonalakat húzva maga után. Ez a forgás hozza létre az elektromos teret, ugyanúgy, ahogy a dinamó esetében is. Csak éppen nem kicsit, hanem brutálisan. És itt jön az egyik legérdekesebb rész. Ha ez az elektromos tér párhuzamos a mágneses térrel, és időben is váltakozik, tehát hol felerősödik, hol gyengül, akkor megvan az esély az axionok létrejöttére. De hol vannak a fotonok? Mert a képlethez az is kell. Nos, a neutroncsillag felületéről és magnetoszférájából származó sugárzás biztosítja a kellő mennyiségű fotonáramlást. A probléma viszont az, hogy ezek a fotonok jellemzően más irányba rezegnek, mint amerre a mágneses tér áll. Ezért kell az a különleges geometria, ahol a kettő szépen párhuzamba kerül. És erre is van esély a neutroncsillag pólusai körül, az úgynevezett polárkep régiókban. Most jön a trükk. Az axionok születésének nem csak az a feltétele, hogy legyen elektromos és mágneses tér, hanem az is, hogy azok ne semlegesítsék egymást. És itt lép közbe a természet sajátos önjavító mechanizmusa, amiről a következő fejezetben beszélünk. Ugyanis a természet nem mindig szereti, ha túlfeltűnően megszedik a szabályait. De legalább elmondhatjuk, a neutroncsillag egy gyár, egy rejtett, kozmikus axiongyár, ahol a főmérnök a kvantummechanika, az alapanyag pedig a vákuum maga. És ha mindez így van, akkor lehetséges, hogy az univerzum egyik legnagyobb titka, a sötét anyag eredete, ezekben az őrjöngő, pokoli örvényekben kezdődik. Mi akadályozza az axionok létrejöttét, és hogyan játszik közre ebben a természet? A természet, bár lenyűgöző és csodás, néha úgy viselkedik, mint egy makacs vizsgáztató. Ha túl könnyen próbálsz csalni, rögtön keresztbe tesz. Hiába áll össze minden az axiongyártáshoz, a mágneses tér, az elektromos tér, a fotonáradat, a természetnek megvannak a maga trükkjei, hogy leállítsa a bulit, még mielőtt igazán beindulna. Az első ilyen akadály a felületi töltés rendeződés. Amikor a neutroncsillag felszínén kialakul az az erős elektromos tér, amire az axion termeléshez szükség lenne, a természet úgy reagál, mint amikor egy statikus elektromossággal feltöltött lufit közelítesz egy fémtárgyhoz. A töltések azonnal elmozdulnak. A neutroncsillag felszíne tele van szabadon mozgó töltéshordozókkal, és ezek gyorsan újra rendeződnek úgy, hogy épp kioltsák azt a párhuzamos elektromos komponenst, amit annyira szeretnénk. Magyarul a természet mintha utálná, hogy az elektromos és mágneses tér párhuzamos legyen, és mindent megtesz,
hogy ezt elkerülje, márpedig ez kellene az axiongyár működéséhez. A második akadály durvább. Ez már nem csak kioltás, hanem teljes összeomlás, vákuumbomlás. Ez a fogalom elsőre kicsit science fiction-szerűen hangzik, de valójában fizikai realitás. A vákuum, vagyis a semmi, az egyik legjobb szigetelő. Legalábbis addig, amíg valami nem próbálja túl erősen feltölteni. Olyan ez, mint amikor egy kondenzátor túltöltésekor már nem bírja tovább a szigetelő réteg, és hirtelen átütés történik, azaz jön a villám. Csak hogy itt a villám az űrben csap le. Ha az elektromos tér túl nagy lesz a neutroncsillag körül, a vákuum szó szerint megszülheti az anyagot. Elektron-pozitron párok jönnek létre a semmiből, kvantummechanikai fluktuációk révén. Ez a részecskezápor azonnal vezeti az áramot, ami rövidre zárja az elektromos teret, és így leállítja az axiongyártást. Itt tehát két természetes fék van. Az első kioltja az elektromos mezőt a felszínen. A második összeomlasztja azt a térben, ha túlságosan megerősödne. A természet védekezik, mint egy immunrendszer, amely érzékeli, hogy valami túl extrém próbál történni, és azonnal reagál. De van egy csavar a történetben. A neutroncsillag ugyanis nem csak elképesztően sűrű és mágneses, de makacs is. Olyan extrém környezetet képes fenntartani, ahol ezek az akadályok csak részlegesen érvényesülnek. A vákuumbomlás például nem folyamatos, hanem kitörésszerű, mint egy folyamatosan elhallgató és újra felvillanó villámvihar. Ez a folyamatosan felfelkapcsolódó elektromos tér épp az a szaggatott, időben váltakozó jelenség, amit az axiongyártás megkövetel. És mi lesz ezekből a felvillanásokból? Rádióhullámok. Pont azok, amiket a pulzároknál észlelünk, és amikről eddig csak sejtettük, hogy honnan erednek. Lehetséges, hogy ezek a rádiójelek, a világűrben cikázó elektromágneses villámok, az axiongyártás melléktermékei. A természet tehát egyszerre akadályoz és egyben segít is, mint amikor egy tanár először keményen fegyelmez, aztán mégis ad egy esélyt a vizsgán. És lehet, hogy ez a kompromisszum, ez az örökös egyensúlyozás teszi lehetővé, hogy a neutroncsillagok titokban mégis gyártsák az univerzum rejtett tömegének egy részét. Milyen jelekből tudhatnánk, hogy tényleg léteznek axionok? A tudományban a legfontosabb kérdés mindig ez. Honnan tudjuk? Egy elmélet lehet bármilyen elegáns, egy részecske lehet bármilyen jól viselkedő a képletekben, ha a természetben nem látjuk a nyomát, akkor csak találgatunk. Ezért kérdés. Ha a neutroncsillagok valóban axionokat gyártanak, akkor miért nem vettük ezt még észre? Kezdjük azzal, hogy ha az axion tényleg létezik, és képes fénnyé, azaz fotonná alakulni, akkor elvileg látnunk kéne a nyomát rádióhullámok formájában. Ezek a jelek azonban másmilyenek lennének, mint a jól ismert pulzároké. A pulzárok ugyanis nagyon karakteres, villigást mutatnak, mint egy világító torony, amely mindig akkor villan fel, amikor a forgása során épp felénk fordul. Ez a keskeny rádiónyaláb jön-megy, ahogy a csillag forog. De ha axionból keletkezik rádióhullám, annak nem kéne ilyen szűken sugároznia. Az axion szabadon szóródhat minden irányba. Tehát ha visszaalakul fotonná, az minden irányba szétsugárzódhatna, nem csak egy adott tengely mentén. Ez azt jelenti, hogy egy axionokat termelő neutroncsillagnak szinte folyamatos, széles spektrumú rádiósugárzást kéne produkálnia. És most jön a meglepő rész, de nem teszi. A legérzékenyebb rádiótávcsövek, mint például az Arecibo Observatórium Puerto Ricóban, a Parkes távcső Ausztráliában, vagy a Green Bank West Virginiában évtizedek óta figyelik a neutroncsillagokat. És ezek a csillagok a szokásos pulzálást leszámítva bizony elég csendesek. Sehol sincs az a túlfolyó, mindent bevilágító axionfény. Ez azonban nem a kudarc jele.
Épp ellenkezőleg. Az, hogy nem látunk ilyen jeleket, lehetőséget ad arra, hogy korlátokat állítsunk fel az axionok tulajdonságaira. Magyarul, ha nem jönnek ezek a jelek, akkor az axion vagy nem létezik, vagy olyan gyenge, hogy még ezek az extrém csillagok sem tudják előállítani látható mennyiségben. Ez hatalmas előrelépés. Minél több neutroncsillagot figyelünk, és minél csendesebbek ezek, annál pontosabban tudjuk szűkíteni az axion lehetőségeit. De van itt még egy furcsaság. A modellek szerint az axionok mintegy 90%-a elmenekül az űrbe, de körülbelül 10%-uk túl lassú, és nem tud elszökni a neutroncsillag gravitációs mezejéből. Ezek az ott ragadt axionok egyre sűrűbb axionfelhőt alkothatnak a csillag körül. Ez a felhő idővel több dolgot is csinálhat. Néha lecsendesítheti a csillagot. Ez lehet a kulcsa a nulling nevű jelenségnek, amikor egy pulzár váratlanul elhallgat, majd újra megszólal. Néha egy egészen másfajta rádiójelet bocsáthat ki, keskeny frekvencia sávban, amire eddig lehet, hogy nem figyeltünk eléggé. És néha történhet valami egészen drámai. Ha a neutroncsillag mágneses tere évmilliók alatt elhalványul, az axionfelhő hirtelen összeomolhat. Ez egy hatalmas rádiórobbanást eredményezhet. Ilyet már észleltünk. Ezek a titokzatos gyors rádiókitörések, fast radio bursts, amelyek rövid, de brutálisan erős jelek az égbolt legtávolabbi pontjairól. Lehet, hogy ezek is az axionok művei. A válasz még nincs meg, de az esély ott van, és egyre több rádiótávcső figyel. Nem csak a jelenlegiek, hanem a jövő nagyágyúja, a négyzetkilométeres távcsőhálózat is, amely talán végre képes lesz kiszúrni ezeket a gyenge, eddig rejtett jeleket. A kérdés tehát nem az, hogy látunk-e már axionokat, hanem az, hogy tudjuk-e, mit kell nézni. Miért fontos mindez? Változhat-e a világegyetemről alkotott képünk? Ha valaha is azt gondoltad, hogy a tudomány csak bonyolult képletek és unalmas tankönyvfejezetek sorozata, akkor érdemes most egy pillanatra hátralépned. Ugyanis amit itt láttunk, a neutroncsillagok axiongyárai, a vákuumból születő részecskék, az évmilliókig lappangó axionfelhők és a villámként becsapó rádiókitörések, az nem csupán fizika. Ez egy kozmikus krimi, és talán egy új korszak kezdete. A sötét anyag rejtélye a modern tudomány egyik legnagyobb nyitott kérdése. Tudjuk, hogy ott van. Tudjuk, hogy befolyásolja a galaxisok szerkezetét, a csillagok mozgását, sőt, még az univerzum tágulását is. De fogalmunk sincs, miből áll. És az axion az egyik legerősebb reménysugárunk, hogy végre megpillanthatjuk a láthatatlan világot. A neutroncsillagok ebben a történetben egyfajta kozmikus laboratóriumok. Olyan helyek, ahol a természet a végletekig feszíti a fizika szabályait, és néha épp ebben a feszülésben születik meg a válasz. Az axionok nem csak a sötét anyag rejtélyét holdhatják meg, hanem kibillenthetik a standard modellt is a kényelmes egyensúlyából. Mert ha axionokat találunk, akkor az azt jelenti, a standard modell nem teljes. És ez forradalom. A tudomány történetében az igazán nagy ugrások mindig akkor történtek, amikor valami nem stimmelt. A feketetest sugárzástól eljutottunk a kvantummechanikáig, a higany keringési pályájától az általános relativitás elméletig. És most lehet, hogy egy neutroncsillag halk moraja, vagy egy távoli rádióvillanás visz közelebb minket a sötét anyag valódi természetéhez. Persze lehet, hogy az axion nem létezik. Lehet, hogy a sötét anyag valami egészen más, de az, hogy ilyen kifinomult módszerekkel, ilyen mélyen bele tudunk nyúlni az univerzum szerkezetébe, az önmagában is lenyűgöző. Mert ez azt jelenti, az emberi kíváncsiság még mindig határtalan, és hogy mi jön ezután, több adat, érzékenyebb távcsövek, új elméletek és még több kérdés,
mert a tudomány nem arról szól, hogy megtaláljuk az egyik választ, hanem hogy egyre jobb kérdéseket tegyünk fel. És talán egy nap az Axion ott lesz egy felfedezés listáján. Nem mint egy egzotikus elméleti részecske, hanem mint a sötét anyag első bizonyítéka. Egy részecske, amit talán már most is figyelünk, csak még nem tudjuk, mit nézünk. Nagyon köszönöm, hogy velem tartottál ebben az elméleti, mégis izgalmas kalandozásban a neutroncsillagok és az axionok világában. Ha eddig azt hitted, hogy a csillagászat csak távcsövek meg grafikonok halmaza, át remélem most kicsit másképp látod. Ez maga az élő nyomozás, ahol az univerzum titkai a legváratlanabb helyeken bukkannak fel. Most viszont rajtad a sor. Te mit gondolsz az axionokról? Szerinted léteznek? Vagy szerinted egy teljesen más megoldás vár ránk a sötét anyag rejtélyére? Írd meg nyugodtan a véleményed, kérdésed vagy saját elméleted a hozzászólások között. Beszélgessünk róla, ahogy egy jó tudományos közösséghez illik. Ha pedig tetszett ez a tartalom, és szeretnél többet megtudni a világegyetem csodáiról, akkor érdemes elgondolkodni a csatornatagságon is. Így extra tartalmakhoz is hozzáférhetsz, és támogatod a munkát, amit ebbe a csatornába beleteszek. Ne felejts el feliratkozni, és nyomd meg azt a kis harangikont is, hogy ne maradj le a következő részről. És ha van kedved, nézz körül a csatornán, rengeteg másik videó vár, ahol a tudomány nem csak érthető, de remélhetőleg élvezetes is. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit.